A polgármester elsőként a civil szervezetek képviselőivel találkozott. Szamosvári Péter beszámolt a közigazgatásban és az oktatásban bekövetkezett változásokról, a város tavalyi évéről, a beruházásokról, azok hatásairól. Emellett tájékoztatást adott számukra arról, hogy milyen további beruházások, fejlesztések várhatóak 2013-ban. A polgármester kiemelte, hogy minden a város területén megvalósuló beruházás közvetett vagy közvetlen módon, de érinti a civil szervezeteket is. Legyen ez az egészségügyi beruházás, mint a kórház, úthálózatfejlesztés, a gátépítés, ipari területnek a bővítése, munkahelyteremtő beruházások, turisztikai vagy közjóléti beruházások. Tehát mind, amit én felsoroltam, és nagyon sok ilyen tervünk van és elképzelésünk van, ezek az itt élőket, és az itt élők, ugye a civil szervezetek tagjai is érintik. Persze van olyan, ami profilba vág, és az még inkább érinti őket. A civil szervezetek munkája sok embert érint, ugyanakkor az önkormányzat tevékenységét is tudják segíteni, hiszen olyan feladatokat tudnak felvállalni, amire az önkormányzatnak esetlegesen nincs kapacitása, de fontos szerepet töltenek be az oktatásban, nevelésben, a helyi társadalom építésében. A Újhelyi Gombász Egyesület, hogy minden évben olyan gombafesztivált csinálunk, ahol 3 és 5 ezer fő közötti látogatottság van, ami elsősorban a gyerekeknek ad olyan tájékoztatást a természet értékeiről, amit lehet, hogy egy szülő nem tudna nyújtani nekik. A másik civil szervezetről, a cserkészekről, hogyha beszélünk, akkor az pedig az ifjúságnevelésben tölt be nagyon fontos szerepet. Szamosvári Péter egy hónapon belül újra találkozik a civil szervezetek vezetőivel. Azon a megbeszélésen a munkatervet egyeztetik majd. A szervezetek képviselői itt előadhatják véleményeiket, ötleteiket, javaslataikat, és választ kaphatnak a felmerülő kérdésekre is. A városvezető a civil szervezetek képviselőihez hasonlóan a vállalkozások vezetőivel is találkozott, akiket szintén tájékoztatott a várost idén érintő kérdésekről.